Köszöntök mindenkit szeretettel. Egy szó akkor néhány mondat erejéig a metaelméletről. Ha van a jövőnek új gondolkodása, új elmélete, új lélektana, vagy új szíve, akkor az a metaelmélet. A metaelmélet egy mondatban annyit jelent, hogy az összes tudomány, az összes nagyobb vallás legalább, és minden fontosabb művészeti ág közös gondolkodása, közös filozófiája, de több, mint elmélet és több, mint filozófia, egy magas tudatállapotban létrehozható teljesség, amit a gondolkodás megpróbál megjeleníteni. Ennyi a metaelmélet. Neten rengeteg minden fönt van, nagyon sok könyvet írtunk erről, tehát bárki meg tudja találni. Köszönöm, ha ez irányban érdeklődni fogtok. Elkezdem az előadásomat. Néhány bevezető mondat. Nem szeretnék senkit meggyőzni. Ami most jön, elég szokatlan lesz. Pedig látszólag mindezt mindenki tudja. Látszólag. Ezért arról beszélni, hogy mi lenne az, ami mindenki számára feltehetően nagyon jó, nagyon kockázatos, de ennek a jósága valóban attól függ, hogy mindenki maga dönti el, hogy emellett dönt. És előre köszönöm a figyelmeteket. A tartalomjegyzék mutatja, hogy milyen fejezetek jönnek az előadásomban. Próbálok végigmenni egy olyan logikán, amelyik kifejti a végén, hogy milyen lesz a 2012-nek hívott jelenünk. Ez nem a jövő, ez már itt van. Az előhang. Ha bárki egy kicsit magába tekint valamilyen csendállapotban, vagy bárki bármilyen pozitív állapotban kinéz önmagából, nem láthat mást, mint alapvető összefüggést, hogyha az Isten szeretet, és a szeretetből teremtett, akkor mi más lehetne a világ, mint a szeretet maga. És ennél is fontosabb a következő nagyon egyszerű mondat. Minden egyes ember kivétel nélkül maga is a szeretet. Nem az a kérdés tehát csak, hogy test vagyunk, lélek vagyunk, elme vagyunk, vagy mondjuk tudat. Mindez együtt, mindezeknek a közös tartalma az, hogy én és te egyaránt szeretet vagyunk. Ebből az is következik, hogyha fordulunk bármilyen magasabb erőt, és bárhogy is nevezzük meg ezt a magasabb erőt, ez nem lehet más, mint szintén a szeretet. Itt egy hosszú mondat megy a címben, ami úgy indult, hogy az Istenért tapasztaljátok meg már, vagy mindjárt látni, hogy mit. De mi az, hogy megtapasztalni? Mit kell megtapasztalnunk? Mi az, hogy megtapasztalás? Próbáljunk meg a figyelmünkkel jobban fókuszálni, és a fizikai vagy háromdimenziós valóság fölé nézni, és megnézni abban, hogy mi is az, amit életnek hívunk. Próbáljunk meg végig gondolni minden olyan állapotot, amit az eddigi életünk hozott, más néven ezt úgy hívják, hogy élet és szenvedés gyakorlatot. És fedezzük föl azt a hatalmas különbséget most pozitív értelemben, hogy a mai élet miensége, minősége, és minden, amit várunk 2012 által megnevezett szimbólum mögött várható rendkívül radikális változásoktól, tehát a jelen meg a lehetséges közeli jövő között akkora a távolság, amelyet nem lehet szavakban kifejezni. Mi is az, ami következik? Mi az, ami jön? Hol is tartunk? Mit is tudunk megtapasztalni? Ennek van egy tudományos neve, elég rég a tudományok történetében, egy Thomas Kuhn nevű ember vezette be ezt a fogalmat, 60-as évek végén már paradigmáknak nevezzük. Mi is az a paradigma? Minden adott korban a többség által elfogadott különböző tudások, ismeretek, információk, ha tetszik a kor ideológiája. Minden ember
kivétel nélkül, mert nincs nagyon magas tudatállapotban, szükségképpen külsődleges paradigmák szerint vezeti az életét. Hogy mit gondolok magamról, hogy kit választok társnak, hogy milyen életet folytatok, hogy milyen foglalkozást választok. Mindez láthatatlan módon körbevesz minket, és az általános paradigmák szerint döntünk. Nem belül döntünk, hanem a külső felkínált döntések alapján elfogadunk valamit, amire azt hiszük, hogy én vagyok, vagy mi vagyunk. Viszont most, az elmúlt néhány évben, de legalább 20 éve már, a világban olyan fantasztikus paradigmaváltás van, amelyről szinte fogalmunk sincs. Mondok két egyszerű összefüggést. Ma minden évben annyi új tudás keletkezik, mint eddig 10 000 évben. Tehát évente az emberiség tudása annyival nő, mint eddig 10 000 éven keresztül. Tessék belegondolni, ha mondjuk valaki már 30 éves most, 30-szor annyi tudást kellene elsajátítani, mint amit az elmúlt 10 000 év produkált az emberiség történetében. De ez a mennyiségi növekedés a kisebbik kihívás. A kisebbik. Sokkal izgalmasabb, a nagyobb kihívás, ami arról szól, hogy a paradigmák, a maiak leváltják az eddigieket. És nem az elmúlt 50 vagy 100 év paradigmái szűnnek meg, hanem az elmúlt 2000 év paradigmái válnak könnyűvé, vagy változnak meg, vagy egészen újak jönnek, amelyek nagyon sok esetben megegyeznek az ősi paradigmákkal. Az új nem mindig azt jelenti, hogy teljesen új, hanem most számunkra új. Eddig éppen nem használtuk őket. És ezért van ez a dia, ami arról szól, hogy a régi paradigmák, az uralkodó gondolatok, szemléletek, világképek tulajdonképpen könnyűvé váltak, és minden megváltozik. Takács Péter gyönyörűen fölvezette, hogy a pénzparadigma hogyan romlott el az elmúlt mondjuk 80-90 évben, és világosan jelezni próbálta, hogy milyen lehetséges új pénzparadigma születhet. És mi bármit megnézünk, az agyról való gondolkodást, nem tudom, a természetről, a csillagászatról, vagy bármiről, mindenben ugyanilyen változások vannak. És akkor tessék eljutni a konklúzióig, ha mindenben ilyen fantasztikus változások futnak végig, és mindez szinte láthatatlan módon megy, és ennek mi részesei vagyunk, mert alkotjuk is meg, ezek alapján is tudunk dönteni, ebben az értelemben tehát szükségképpen az Istenért ismerjétek már föl. Az új paradigmák átalakították a világunkat kint és bent egyaránt. Nem kell várni 2012-re, már itt van. Már most átalakították. Ez még nem annyira durva, mint mondjuk jövőre vagy 2 év múlva lesz, nem annyira látványos, nem annyira látszik külső eseményekben, de valójában szinte minden megtörtént, és megtörténik már most is. Tehát sokakkal szemben azt állítjuk, hogy a nem lehet életszemléletnek is egyúttal vége van. Vagy lehetne úgy fogalmazni, hogy ami világot tapasztalunk magunk körül, ennek a világnak minden ízében vége van, bár látszólag még az egész áll. És akkor néhány mondat arról, hogy mit is érthetünk paradigmaváltáson. A kép jól mutatja, hogy miről szól a történet, nem kell nagyon magyaráznom. Tehát ma, ha valaki körülnéz a saját életében, a saját munkahelyén, foglalkozásában, a saját családjában, látszólag még mindenhol a régi paradigmák uralkodnak. De mindenki folyamatosan éli azt a válságot, hogy a régi paradigmák rosszul működnek. És ilyen értelemben tehát érdemes megnézni, hogy az új paradigmáknak vannak-e olyan közös új jellemzői, amelyeket nem lehet figyelmen kívül hagyni. Az egyik ilyen nagyon fontos paradigmaváltás, a második pontban szerepel, hogy ez az új gondolkodás túllép a naturális, anyagelvű valóságon. A testen, a fogyasztáson,
vagy bármilyen objektív valóságon, bármit, amiről úgy gondoltuk eddig, hogy stabil, végleges, és tőlünk függetlenül létezik. És visszatér, és ez a váltás lényege, visszatér az igazi valóságokhoz. Bárki bármilyen kultúrában nő fel, vagy bármilyen vallásban érzi magát otthon, meg tudja nézni, mi az ősi tanítás. És minden azonos módon mondjuk az igazi valóság az, ami túl van a ráción, vagy az anyagelvű materiális valóságon. Tehát visszatérés tudathoz, téridőhöz, kultúrához, vagy bármi máshoz, ami egy nagyon bonyolult új világot jelent majd. Hogy ez mi, majd erről lesz még jó néhány későbbi dia. Tehát nézzük meg ennek a lényegét. Anyagtól a tudatközpontú anyaghoz. Sőt a tudatig. A világegyetemtől vagy egyetemektől az univerzális tudatmezőkig. Vagy a párhuzamos világegyetemekig. Vagy a társadalomtól, a társadalom tudatig és tudat alattiig. Tehát előre is, meg vissza is, de mélységében van a változás. Ez azt jelenti, hogy folyik, mi is alkotjuk már az új világteremtést, bent és kint is új világ születik. Tehát 2012 nem lehet más, már ma sem más, mint kollektív tudatváltás és új világteremtődés. Tehát, ha tetszik, visszajutottunk Plátonhoz, ideák cselekednek velünk. Ezek az új paradigmák, mint átfogó nagy új gondolkodásmódok és gondolkodásminőségek, egyébként pedig alapvetően tudatminőségek, szükséges az emberiség számára ma új eszméket hoznak, hiszen a világ, azt hiszem ezt minden jelenlévő magában is elfogadhatja, régóta ezekre az új eszmékre vár. Az eszmék tehát nem a semmiből jönnek, mint már korábban mondtam, múlt is megjelenik velük, a múltnak minden fontos új értéke megvan és újra használhatóvá válik. Az új paradigmákat, hogy pontosan mik, minden kutató, minden gondolkodó, vagy minden mester nagyon sokféleképpen határozza meg. Nem mindenki fogadja el, hogy minden tudat, de én azt mondom másokkal együtt, hogy ez egy nagyon jó metafora is, hogy minden tudat, mert jól kifejezi a váltás lényegét. És akkor nyilvánvalóan mi más lehetne az új gondolkodás, mint tudatfilozófia, vagy éppen metafilozófia. Ha az új paradigmák új világokat láttatnak, akkor ezek világa a szívünkben kivirágzik, és ez igaz fordítva is, hiszen a szívünkben régóta benne vannak ezek az értékek, ezek a belső tartalmak, a szívünk is megnyílik, és a világ számára kisugározza ezeket az új értékeket. Innentől nézve már csak a pillanat kérdése, hogyha kint is, meg bent is, a külső meg a benti szívekben is kész mindenki arra, hogy ez a váltás lezajlódjon, akkor csak az idő kérdése, hogy mikor megy végbe. Ha most ebből a szempontból végignézzük a várható alternatívákat, akkor bizonyosan meg lehet azt fogalmazni, hogy két lehetőség van. Vagy nem lesz kollektív és személyes tudatemelkedés, vagy lesz, és akkor beszélhetünk majd 2012 kapcsán is egy kollektív tudatemelkedésről. Ha lesz, ha nem lesz ez a két alternatíva, akkor is jön valami egészen más. Nagyon fontos. Ha nem is következik be valamiért, vagy elhúzódik, sokan mondják a majától kezdődően, nem tudom én, kb. Indián törzsekig, hogy a váltás nem egy pillanat, nem egy év, hanem ez egy szimbólum csak. Bárhogy is gondolkodunk erről, megjön ez a változás, mert az egész világ kész erre és erre vár. Nagyon fontos azt végig gondolni még, hogy ezek a változások hogy is mennek végbe. Valami kívülről jön, ami megváltás formájában? Vagy minden emberben magában zajlik le a váltás? Én arra azt mondom erre a kérdésre válaszképpen, hogy ezek párhuzamos folyamatok. Egyszerre folyik.
Ez megint persze filozófia kérdése, és aki azt gondolja, hogy a világ nincsen csak bent, nyilván azt fogja mondani a kérdés, hogy igen, minden bent történik. El lehet fogadni. Aki úgy gondolja, hogy van kint is valami, akkor az nyilván arra gondol, hogy kint is történik ugyanez. Ha valaki a saját életét az elmúlt 3-5 évben figyelte, én úgy gondolom, kapott számos olyan jelet, ami arról szól, hogy ez a változás egyaránt megy kint és bent. Tehát a lecke végérvényes, megkerülhetetlen, fogadjuk el, hogy ez van, és próbáljuk ezért ezt a fajta új világteremtést tudatosan végezni. Ugye a cím az az előadásomnak, hogy a szeretet és a szeretet kora. Most próbálnék egy néhány mondatot mondani a szeretetről, ez majdnem egy 10 napos kurzusnak lehetne a témája, tehát most 5-10-20 mondatban nagyon nehéz erről érdemben beszélni, de próbálok sarkosan beszélni azért, hogy mindenkiben valamifajta gondolkodást erről a témakörről próbáljak szorgalmazni. Ha valaki belegondol abba úgy hirtelen, hogy mit is érthetünk szereteten, milyen szeretet lehetőségek vannak, akkor egy csomó dolgot fel tud sorolni. Isten szeretés, netán önszeretés, vagy a belső Istenem szeretése, vagy nem tudom én, szeretés nőként, férfiként, szeretetegyesülés, vagy szeretés szellemként, netán tártalan szeretés. Az azt mondja nagyon sok régi tudás, hogy minden emberben benne van a szeretet, a szerelem, mint egy élő lény. Csak azt meg kell szólaltatnunk. Ez még önmagában tártalan. Nem létezik konkrét személyre levetítve. Tehát bennünk van a szeretet, ez egy tártalan forma, amilyen ilyen értelemben fontos és mindig létezik. És nyilván már lesz ma szó arról sok, hogy spirituális szeretés, mert ha vannak különböző személyes és kollektív tudatlépcsők, akkor nyilván vannak különböző szintű szeretések. És ezek az óriási különbség van. És végül utolsó fogalom, az ánanda szeretet. Az ánanda egy szanszkrit szó. Nincs magyar megfelelő, nem is lehet. Magyarul, ha ezt a fogalmat le akarjuk írni, legalább 5-6-7-8 magyar szót kell rá alkalmazni, mert egyben mond ugyanazt, csak több tartalmat. Tehát az ánandaság jelenti azt, hogy öröm, boldogság, szeretet, szerelem, gyönyör, és mondjuk meg üdvözülés. Ez egy olyan komplex, teljes szeretet minőség, ami jól mutatja, hogy mindez együtt hogyan nevezhető meg. Most jön a nagyon nehéz kérdés. Mert ha egyszer szembenéznénk azzal az egyszerű kérdéssel, hogy én milyen szeretetre vagyok képes a legegyszerűbb emberi helyzetekben, akkor fel lehetne fedezni azt az összefüggést, hogy legalább van 4 különböző típusú szeretetminőség. Ma a világban az uralkodó szeretet, az ego szeretet, ami arról szól, hogy én mit kapok. Arra koncentrál, hogy én kapjak minél több szeretetet. Teljesen egy önző szeretet állapotból indul ki. Azért van egyébként ez, mondom zárójelben, mert minden emberben nagyon mély szeretetéhség van. De az erre adott belső hiányra adott válasza arról szól, hogy csak én kapjak. Aztán vannak már jobbak, akikben megjelenik, ha másként nem éjszakai álomban vagy hajnali reménykedésként, hogy mi lenne az, ami ennél több. Szeretetálom, szeretetremény, és netán végre először a szeretet alázat. És akkor ezt a kaput, ha kinyitjuk a magasabb minőségek előtt, akkor észre lehet venni, hogy van 4 olyan fogalom, amit az egész emberiség használ minden nyelven a különböző szeretet minőségek megnevezésére. Önzetlen szeretet, érdek nélküli szeretet, feltétel nélküli szeretet, és végül az odaadó szeretet. Mind a 4-ről sokat fogok még beszélni, most nem mondom a tartalmukat, csak a 4 különböző fogalmat figyeljétek meg, hogy ezek a nagy jelentős minőségek. És aztán valami ezért még túlmutat, a nagyon messzire vezet,
Ez már egy olyan magas tudatállapotot feltételez, amiről még az egész világ csak álmodozik, ami már önfeláldozó szeretet, állandó szeretet, vagy mondjuk Isten szeretet isteni minősége. És akkor a 3 fogalomról néhány mondat. A tiszta szeretetről azt mondják a régi gondolkodók, meg a maiak is egyformán beszélnek róla, hogy nem más, mint 2 szélsőségesnek tartott érzelem közötti egyensúly. És azt gondolják, hogy a tiszta szeretet azért van szükség, mert minden szeretetből gyűlölet lesz, persze minden gyűlöletből is szeretet lehet, és a 2 szélső pont között van egy középső, semleges állapot. Ebben a felfogásban a szeretet épp úgy szélsőség, mint a gyűlölet. De már ez is előrelépés, hiszen már próbál szembeszállni a minden emberben benne lévő, gyakran tomboló gyűlölet magokkal. Van a feltétel nélküli szeretet. Most nem mindenki gondolja bele a saját életébe. Hogyan szereti a gyerekét, a férjét, feleségét, édesanyját, édesapját, bárkit. Magában folyton feltételeket szab, az elméje folyton gyártja a feltételeket. Mindig hallja bent a hangot, hogy akkor szeretem, ha, akkor teszem meg, ha, akkor csinálom, ha. De mi van akkor? Ha én eljutok abba az állapotba, hogy nincs ha. Minden hozzám tartozó embernek minden feltétel nélkül adom a szeretetet. Ez a feltétel nélküli szeretet. És van ennek egy még magasabb minősége, hogy nem csak arról beszélek, hogy én adok feltétel nélkül, hanem hogy mit és kit adok. És átadom önmagam. Mert a valódi szeretet, az igazi odaadó szeretet nem lehet más, mint hogy én, a teljes énemet, mindkét énemet, majd elmondom később, mi ez a mindkét én, mindkét énemet adom, korlátlanul, végtelenül, és minden feltétel nélkül. Ha lesz 2012, és lesz utána valóban egy más világ ebben a civilizációban, ha ezt nem tudja elérni, ezt a minőséget, az egésznek semmi értelme nincs. Mert lehet új pénz, lehet új típusú állam, lehet új típusú demokrácia. Mi ezzel rengeteget foglalkozunk a saját kutatóintézetünkben, lehet bármilyen más jó, de a lényeg nem változik, az egésznek semmi értelme nincs. Szeretnék 2 nagyon kedves mestert idézni azért, amit elmondtam, azt lássátok, hogyan gondolják azok, akik ezzel foglalkoznak egész életükben. A Dalai Lámának van egy könyve, a Szívszutáró, nem tudom, ki ismeri, ki nem, érdemes megnézni és elolvasni. Ebben a könyvében, a könyv vége felé egy nagyon érdekes kitérőt tesz, ami a buddhizmusban is nagyon ritka, hogy elmer idáig menni, és azt mondja, hogy van egy olyan gyakorlata a buddhizmusnak, hogy Tonleng, ami arról szól, hogy ebben az emberi gyakorlatban képesek vagyunk arra, hogy magunkra vállaljuk mások minden jelenlegi és jövőbeli szenvedését és boldogságát. Tehát már nem csak adunk, nem csak odaadóak vagyunk, hanem képesek vagyunk a másiknak mindenét magunkra húzni, hogy a életét jobbá tegyük. És ez igaz fordítva is, hogy vagyunk annyira feltétel nélkül szeretőek, vagy odaadóak, hogy képesek vagyunk magunkból mindent átadni. És akkor II. János Pál egy fiatalkori művében, magyarul nemrég megjelent, írt egy Szerelem című könyvet, amelyben van egy ilyen néhány mondat, amit itt idézek, ami azt mondja tehát, az odaadó szerelem lényege saját magunknak, saját énünknek az odaadása. És a könyvben hosszan kitér arra, itt most nem tudom idézni, mert nincs ebben a másfél órában egy idő és hely, kitér arra, hogy a saját önállóságunk, a saját szabadságunk, a saját szabad akaratunk, a saját teljességünk is attól függ,
így valósul meg, ha erre képesek vagyunk. Tehát vonjuk le az egyszerű konklúziót, aki szeretné megismerni, megérteni önmagát, nem akar önmagáról, mint mindig szoktuk tenni, hamis képet alkotni, akkor elég, ha azt a mindent átvilágító kérdést teszi föl magának, milyen minőségű szeretetre vagyok képes. Nem a szavak, nem az ígéretek alapján, nem az érzés nagysága, mert a szeretet nem érzés, ennél sokkal több, hanem a tényleges, szüntelen szeretetadás minősége alapján. Ha én azt tudom válaszolni, hogy én képes vagyok önzetlenre, akár részben feltétel nélkülire, akár részben odaadó szeretetre, akkor azt tudom mondani magamnak, igen, megmérettem, és nem találtam teljesen könnyűnek. Így tehát mindegy, hogy van vagy nincs korváltás vagy paradigmaváltás, mindenki saját maga teremti, vagy akadályozza a szeretet korának születését vagy kiteljesedését. És ehhez egy mankót szeretnék mondani mindenkinek, nagy kedvességgel és szeretettel, ne legyenek kétségeid. Senkinek se. Mindenkinek. A legmagasabb szeretet minőségekre is képes vagy. Jelen állapota. Ha más témával jöttem volna, tudnék itt hetekig beszélni a jelen állapotáról, és tudnék nagyon elképesztő összefüggéseket fölvázolni, és nem csak én, jó néhány más kollégám. Most csak néhány olyan összefüggés, ami a mi szempontunkból a mai témához mindenképpen fontos. Hol is tart ma az emberiség? Hol is tart ma a magyarság? Hol is tartunk mi itt ebben a teremben? Gyakran nem tudjuk a lényeget, ki vagy mi az ember. Nem tudjuk, ki a lélek, ki a tudat. Nem élünk meg beavatást. Nem a Péter által mondott értelemben, annál egy tágabb, bővebb értelemben. Nem tudjuk ismét, vagy újra, vagy továbbra is, ki az Isten, és létezik-e bennünk. Újra nem tudjuk, mi a transzcendens, mi közünk van nekünk személyesen hozzá. Fogalmunk nincs, nem tudjuk, ki mi a világegyetem. Gondoljunk bele, hogy a világegyetemnek csak 4% anyagi. Nem tudjuk, mi a 96%, senki nem tudja, a tudomány se tudja, mi a 96%, pedig maradtunk a fizikai világegyetem felfogásánál. Nem tudjuk, mik ezek a párhuzamos világegyetemek. Nem tudjuk, ki vagy mi a világ. Nem tudjuk, milyen társadalomban élünk. Tessék végiggondolni. Minek tartjuk ma a magyar társadalmat? Milyen ez? Senki nem tud a kérdésre válaszolni. Vannak bizonyos dogmáink, hogy túl sok benne a szegénység, hogy erős benne a hatalom, meg ilyeneket mondunk, de ez egy töredéke egy lehetséges társadalomképnek. Nem tudjuk, mi a város, mi a ház, mi az otthon. Kinek van magában kialakult teljes kép arról, hogy milyen lenne az én otthonom, és hol van az otthonom? Az egómban, az agyamban, idegrendszeremben, a kundaliniben, a szívemben, hol? Mi az otthon? Teremtek-e magamnak otthon? A lakásban tudom-e a falakon kívül otthonnak teremteni? Otthon, ez ahol most vagyunk? Nézzenek körbe. Alig van jelét az otthonnak. Vannak díszletek, de nem otthon tudatunk van ebben a helyiségben sem. Nem tudjuk, mi volt a múlt. Már rég nem tudjuk. Már 5000 éve arról panaszkodtak a különböző gondolkodók, hogy nem tudjuk, mi a jelen, mondták 5000 éve. Mi végképp nem tudjuk. Nem találjuk a jelent. És bár szeretnénk mostban gondolkodni, de nem tudjuk, hogy a mostnak mi köze lehet a most egyik stációjához, a jövőhöz. Hogyan fog ez megjelenni? És nem tudjuk, kérem, nem tudjuk, mi a tökéletesség, pedig erre születtünk. Hol is tartunk tehát? Milyen eszmék vannak az elménkben? Nem a tudatunkban, az elménkben. Milyen eszmék vannak? Mik vannak meg bennünk, amelyek belülről mindent meghatároznak, amelyek vezetnek minket, mint egy kutya a vakembert? Az élet gonosz, a szerencsétlenség végtelen, a mozgástér nulla, a világ kétdimenziós, Isten nincs, a szeretet szűkös, a szellem elpárolgott, semmi jó nem történik, a nemzet megszűnt, az állam nem értünk van,
A demokrácia hazugság, a jólét elérhetetlen. Áldozzuk fel magunkat mások javáért. Senki sincs velünk, sorsunk a szenvedés. És mit teszünk? A bennünk lévő ürességet próbáljuk elrejteni, általában sikertelenül. Itt vagyunk. Mit is tapasztalunk tehát szüntelenül? Szenvedést és szenvedést. Minden percünket gyakran úgy éljük meg, hogy nem jó. Vagy ha mélyebben pillantunk magunkba, látjuk, hogy ezt boldogtalanságnak éljük meg. Mindez mit jelent? Hogy bent és kint szeretethiányt élünk meg, szeretetlenséget. A szenvedés csak annak a tapasztalata, ismerjük föl, hogy én és te valamit nem jól csinálunk. A szenvedés nem több, mint visszajelzés, nem pedig szerencsétlenség. Ez már egy magasabb tudatállapot, ezt fel tudjuk ismerni. De annak tapasztalata, és a világ elutasít minket, vagy hogy falakba ütközünk, vagy hogy összetörünk ezen a betonfalon, ez is csak egy visszajelzés, nem pedig tragédia. Ráadásul a mellettünk elbukókat, a mellettünk szenvedőket, a mellettünk veszteseket sem emeljük föl. Jaj, de jó, ezek nem mi vagyunk. Próbálunk eltávolodni tőlünk, pedig ők a mi jövőnk. Mindnyájan arra haladunk, hogy vesztesek legyünk. Mindnyájan már benne vagyunk a veszteségben, csak jó ezt nem tudni. Viszont van egy pozitív folyamat. Most nincs idő elmondani azt a tudományos leckét, hogy mi a különbség agy, ego, elme, meg a többi alapfogalom között. De talán mindenki érti, ezt nem kell belemennem a részletekbe. Mi történik ma, mint egy 2012 előjátékaként? Meghal az emberi én. Kezdjük felismerni, hogy az ego elme vezette a külvilágban kifejezett, megjelenített énünk nem tartható tovább. Meghal az a fajta életvezetés vagy gondolkodás, hogy az én élem egy olyan fajta létforma, amit az ego, a test meg az elme vezet. Tehát bennünk belül van egy radikális változás. De van egy külső nagy változás, meghal a külső világ, az anyag, a természet, a társadalom mai formája, mindaz, amit mi anyagról, vagy bármiről a külvilágban gondoltunk, az a felfogás hal meg, mert nem azt mondja arról, amiről beszél. Ha tetszik, meghal a kollektív elme és ego. A világ, amit ugye szaknyelven úgy hívnak, hogy pénzpiac központú új kapitalizmus, ez a világ nem más, mint egy tipikusan kollektív ego és elme által működtetett modell. De nem csak meghal látványosan ez az új kapitalizmus, hanem meghal mögötte szép csendesen ez a bizonyos kollektív elme, ami ezt teremtette. És meghal mindaz a transzcendens mezőben, ami nem felelt meg a valódi tartalmának, amit hívhatunk Istennek vagy bármi másnak. Tehát meghal mindaz a szintén kollektív ego és elme, gyakran a vallások vagy egyházak által teremtett transzcendens kép, ami elfedte a valódi spirituális lényegét a világnak. Mert ugye ez világos, én bármit gondolhatok magamról, minden ember kivétel nélkül transzcendens lény. Még ha magát abszolút ateistának gondolja is, akkor még inkább, mert az is egy olyan eszme, amit az emberen túlmutat. Tehát meghal mindaz, ami elválaszt minket bent és kint a szeretettől. Tehát ez a határvonal, ez a küszöb, ez a szakadék, ez az átlépési lehetőség nem más, hogy meghal mindez, ami ego és elmeközpontú volt, szimbolikusan és valóságosan is, és át lehet lépni valami máshova, ami már ezen túlmutat. Egy kis mélyebb összefüggés. Ugye az ázsiai vallások többnyire arról beszélnek, hogy most ér véget a káli juga vagy a vaskor. És ha végig gondoljuk ezt az összefüggést, az is észrevehet, hogy bármelyik vallást nézzük,
nem csak a keletieket, igazából az én felfogásom szerint mindenki annyit tudott felkínálni megoldásképpen, hogy menjen az ürességig. Mert az még mindig jobb, mint a hamis én. Még mindig jobb, mint a hamis ego. Mert a csendben, ha eljutottál az ürességbe, bejöhet a valódi lélek, a valódi tartalom. De mi is volt ez az üresség kora? Mi ez a Káli Juga kora, ha nem csak a felszínén nézzük? Az üresség korának a felfogásai ezeket állítják. Nincs az egyénekben állandó és maradandó én. A valóság eseményei nem léteznek, állandótlanok, valótlanok. Nincs szubstancia, nincs benne rejlő lét, nincs Isten. Ugye azért van ekkora sikere a buddhizmusnak Európában, mert egy olyan dolgot mer állítani, amit el lehet fogadni, én teljes mértékben tudom tisztelni, hogy nincs szubstancia. Ez egy könnyű kérdés. Nem kell magamban keresni semmit, csak üresnek kell lennem. Tehát nincs szeretet, nincs gyűlölet. Legyen minden egyensúly. Ugye ez a tiszta szeretet felfogása. Ne legyen agódás, de ne legyen remény se. Nincs vágy és nincs félelem. Engedjünk el mindent. Ez az üresség állapota. És erre mondják ezek a rendkívül magasrangú gondolkodók és életminta emberek, hogy jussunk el az elme megszüntetéséig, a gondolatmentességig, mert minden gondolatunk, amit az elme gyárt, az egy hamis értékrend, egy hamis világ, egy hamis tartalom. És akkor, ha eljutottunk egy gondolatmentességig, vállaljuk fel, hogy a világban a nem cselekvés az egyetlen lehetőség. Csak tanulnak kell lenned. Engedd, hogy a világ történjen veled. Ha bent és kint egyaránt csak az ürességet fogad, mert akkor nyilván logikus a válasz. A nem cselekvés az egyetlen nagy út, vagy a nagy megoldás. Tehát minden üresség bent és kint, mert nincs független létező se bent, se kint, nincs semmi más. De, és ez volt a nagy csodája minden ilyen válasznak az elmúlt 2-3 ezer évben, aki eljut ebbe az ürességbe, az kap valami csodát még így is, vagy már így is, és mindenki megélhet az ürességbe, bejött valami váratlan, olyan minőség, amit le lehet írni nagyon szépen az öröm vagy a boldogság fogalmával. Tehát mindez, amit megtehettünk az elmúlt Káli Jugának hívott üresség korszakában, ez is önmagában, ha tetszik, egy ember feletti, egy lélek feletti valódi tudatválasz volt. De lépjünk tovább. Ez a gyönyörű kép mutatja, hogy ami jön, azt talán nem egészen csak ennyi, hogy az üresség korában vagyunk. De induljunk egy nagyon egyszerű kérdésből. Nem menjünk el mindjárt a tudat kérdéséig. Ha fölnézzünk, vagy kinézzünk magunkból, egy csomó olyan dolgot látunk, amit csak el kell fogadni, csak látni kell, nincs más dolgunk. Igen, mondjuk a vadludak áthúznak a Balaton fölött, ne csak a Fertőf-tó fölött. Hogy vedd már észre, hogy őseid és szeretteid sok-sok generáció nem állt el a hátad mögül. Vagy Európa még, vagy már nem siet el az Atlanti-óceánban. Vagy nézd meg, vedd észre, hogy szellemi tanítóid üzenete örök. Neked csak magadhoz kell húzni őket. Vagy vedd észre, hogy Isten rendre adja neked a jeleket. Mindez mi csoda? Ha csak kinézzek magamból, vagy csak körülnézek. Ez már mutatja, hogy az új paradigmák eddig is léteztek, és az új paradigmák csak ezeket fogják megjeleníteni. Tehát nem az anyag teremti a tudat hozza létre az anyagot. Majd a fizika mond most már 80 éve, hogy bármit nézzünk az anyagi világban, nem lehet találni objektív valóságot. Ha én rátekintek egy atom vagy egy molekula működésére, a rátekintéstől rögtön megváltozik. Nincs objektív valóság. Hogy a kvantum folyamatok valószínű eseményei például a valószínűség hullámok. Hogy már régen a szupertér elméletnél tartunk, és mehetünk nagyon messzire,
mondjuk a prán-elméleteken keresztül rengeteg új elméleti fizikai felfogásig. Ma már a tudományban egyszerű alapigazság a helyhez nem kötött hatások és események elve. Az emberben minden atom, a világegyetemekben létező összes atommal állandóan kapcsolatban van. Minden mindennel folyamatosan kommunikál. Tehát az új paradigmák először megjelentek már 80 vagy 70 vagy 60 éve, ma már az egész rendszer jól látható. És eljutottunk egy nagyon érdekes konklúzióig. És az muszáj kimondani, pedig látszólag ez is egy evidenciának kéne lennie. Mi azt hisszük, hogy csak fizikai valóság van. A valóság számunkra ez a szék, meg ez a haj, meg mondjuk ez a masina. Holott van egyrészt egy első és egy második természet. Nem csak első természet van. Hogy van szellemi valóság, épp olyan megfogható valóság, mint mondjuk egy lámpa, vagy nem tudom, egy gépkocsi. Hogy van tudati valóság, a legteljesebb, leggazdagabb valóság. És van valami, ami túlmutat mindenen, amit nevezzünk most egy fogalommal, hogy transzcendens valóság. Legalább 4 valóság adatik minden embernek. És minden ember, bár tudja vagy nem tudja, egyaránt él minden percben, mind a 4 valóságban. Csak azt mondja magának gyakran, hogy csak egy valóságot él. Pedig nem. Mindenki éli mind a 4 valóságot. És van egy nagyon érdekes összefüggés, utolsó mondatként van benne, hogy minden valóságban más és más a lélek, az elme, a tudat, vagy az én, vagy az ember általában. Ha tetszik, minden valóságban mások vagyunk. Próbáljunk összefoglalóan mondani néhány dolgot arról, az új paradigmáknak mik lehetnek a konklúziói, mert időm nagyon fog, próbálok csak néhány dolgot ebből kiemelni. Fél egy, akkor vágtatunk. Tehát, mondjuk, nem keverhető össze a fizikai valóság a szellemi valósággal, hogy a gazdaság nem csak termelés, árucsere vagy piac, hanem egy sokszintű, sokvektorú, részben szellemi és transzcendens valóság. Hogy az élő társadalom sokkal több, mint amit látunk az intézményekben vagy a társadalmi mozgásokban. Rohanok tovább. Péter ezt várta tőlem, hogy ezt a diát tegyem föl, hát most, ugye ez önmagában egy több órás előadás. Csak azt akarom jelezni, hogy a bal oldal a személyes tudatszinteket mutatja, a jobb oldal a kollektív tudatszinteket. Minden ember, vagy 10 emberből 9 csak ezt a 4 különböző szintű alacsony tudatállapotot éli meg, és pedig van mindenki számára rengeteg lehetőség, hogy emelkedjen fölfelé a magasabb tudatállapotokba. A tiszta tudat, kozmikus tudat, Isten tudat mind elérhető bárkinek. Bárki saját maga, önmagát ebbe az állapotba hozhatja. És ugyanígy a társadalom, ami élőlény, épp mint a Föld is élőlény, nem egy halott valóság, épp úgy életet ad a saját tudata által önmagának. És végig lehet gondolni, hogy Magyarország vagy Európa ezen a középső mezőben milyen alacsony szintű kollektív tudatállapotokat él meg. És itt is pedig van lehetőség. Megvilágosult közösségi tudat, vagy panteisztikus tudat, vagy szakrális emberiség tudat. Ha lesz 2012, itt lesz leginkább látható a változás. Ebben fog leginkább megjelenni. Ezek fognak, ha tetszik, megtestesülni. Ez, ami itt történik velünk. Az új paradigmák tehát már most terjednek észrevétlenül, bárhova nézzünk, bármit gondolkodunk, bármiről van szó, bármihez nyúlunk, bármit olvasunk, mindenhonnan jönnek ki az új paradigmák, ha tetszik, memetikus fertőzésként, és innentől kezdve már egyértelmű, hogy valóban beléptünk ebbe az új korszakba.
Csupán az a kérdés, hogy az új paradigmák szerint az ember ki egyénenként és a korszak kontinenseként, vagy mondjuk nemzetekként mikor és milyen döntéseket hoz. A Péter szépen végigmondta, hogy hogyan kellene döntenünk a pénzparadigmák új használata, az új tartalma érdekében. Minden területen az új döntések várnak ránk. És van egy nagyon érdekes dolog. Mindenki számára adott ma, hogy az új paradigmák szerint éljen. Új felismerések. A régiek még tudták ezt a szót érteni, meg érezni, meg átélni, hogy tökéletesség. Tudták, az emberi életnek az a feladata, hogy önmagunkat tökéletessé tegyük. És ha megnézzük a múltat, a korábbi nagyon fontos hagyományokat, abban nagyon jól látszik, hogy a tökéletesség mindig szinonim volt a szeretettel, vagy mondjuk az igazsággal. És az elmúlt 1000 évben is, az elmúlt 2000 évben is minden európai belső mozgás, amelyik próbált kitérni már még mindig élő régi paradigmák hatása alól, mind ezt próbálta meg. Vannak élő hagyományaink, mondjuk Európában a katarok története. Ez önmagában 3 órás előadás. A katarok megcsinálták 2012-t, a 13. században. Vagy a magyar pálos rend. Alig maradt meg valamilyen hiteles információ, nagyon keveset tudunk róluk. De amit ők csináltak, az 2012 valóra váltása volt akkoriban. Megint csak a 13. századtól kezdődően. Tehát amit jön, vagy ami megszületik, ez nem előzmény nélküli. Itt ez egy játék lenne rá időnk játszani. Tessék elképzelni a tökéletességet, mint egy kifeszített fonalat. A fonal egyik vége a bal kezedben, a másik a jobb kezedben. És húzd szét ezt a fonalat a két kezed között. Ez a fonal a tökéletesség kezdetétől a tökéletesség végéig tart, a teljes vagy abszolút tökéletességig. Gondold végig, hogy ezt az utat, ami a két pont között van, ami itt van előtted, ez az életed programja, ez a lehetőséged, ez az álmod, ez a szeretet világa. Ezt te megteheted. Gondold végig, a fonálon melyik ponton vagy, és igen, mehetsz tovább. És akkor van út a gyűlölettől a szeretetig. Nincs más dolgod, mint elindulni. Most jön néhány olyan dia, ami kitekintés arról, hogy ezek a dolgok hogyan működnek. Most neked ugrálni fogom, mert nincs rá idő, hogy kifejtsem őket. Minden régi kultúrában és minden nem régi kultúrában is többnyire 2 napnak volt meg az eszméje. Egyik napot a fizikai nap, a másik egy spirituális nap. Ha megnézzük a magyar Szent Koronát, a rajta lévő hold ábrázolása a spirituális nap szimbóluma. Tehát, hogy 2 valóság van, fizikai, meg nem fizikai valóság. A 2 agy eszméjét ma már talán újra közismerté vált, és mindenki szembesült vele. 2 féltekén, vagy egyik félteke, ami lefelé köt és földdel a fizikai szinten, vagy a fizikai valóságban, a másik elme fél, vagy a másik agyfélteke pedig felfelé köt. Kimutat a fizikai síkról. Ezért minden emberben 2 személyiség, 2 agy, 2 elme és 2 elme van. És nagyon sok ember éli most már, hogy ez a 2 egészként is működhető. Tehát valóban újra mozgásba hozza a jobb agyféltekéjét. Ugye a jobboldali félteke nem más, mint a teljesség tudat, vagy a nirvána tudat, vagy akár a szeretet tudat. Tehát ilyen értelemben az én előadásom témája szemben nagyon fontos kimondanom azt a dolgot, hogy minden emberben a jobb félteke nem más, mint a szeretet oldala minden embernek. És ha a 2 agyat, vagy a 2 féltekét egyben nézzük, ez lehet maga teljességében a teljesség tudat. Most a 2 szíveszmé, a legfontosabb. Ugye a 2012-t úgy lehetne megfogalmazni, megint szimbolikusan, de konkrétan is, hogy mindenki az agyából térjen a szívéhez. Az elméből lépjen be a szívébe. Hagyja el az egóját, legyen a szívében.
A kérdés az, hogy mi ez a szív? És miért beszélnek arról a régen, meg bajék egyaránt, hogy az embernek két szíve van. Az egyik a fizikai szív, bár ez is önmagában egy csodálatos, többségű, több tartalmú valóság. A Drunvalo mester ugye egyik legdolbbi filmjében azt fejtette ki, hogy minden emberi szívben az egész világegyetem teljes másodatban, minden csillag benne van. Tehát maga a fizikai szív is egy olyan minőség, amelyet még fel se tudunk fogni. De van egy másik szív. Ezt a magyar nyelvben önvalónak hívják, amely a mellkasnak a jobb oldalán van. Ki lehet centire mindenkiben mérni, hogy hol van. Ez a másik szív nem fizikai szív, egy fénykoncentrátum, de nem fizikai fényként, amely tulajdonképpen, erre azt mondják a hinduk például, hogy ez a bizonyos Atman, ami mindenkinek ez az önvalója, ez egyrészt a személyes Isten európai fogalommal, de ugyanakkor ez a külső Isten, amit ők Brahmannak hívnak. Tehát a bennünk lévő második szív ilyen értelemben a külső meg a belső Isten együtt. És ilyen értelemben ez a második szív, az önvaló nem más, mint maga a tudatosság. És maga a szeretet. Kedvenc keresztény szentem a nem kevéssé ismert magyar fordítások miatt egy olyan kérdést tesz fel mindenkinek, hogy miért halogatod a dolgod, és miért várakozol, holott azonnal is szereted Istent a te szívedben. Mindenki előtt itt a lehetőség. Ramana Maharshi múlt század közepén volt Ázsia talán legnevesebb és legnagyobb mestere vagy guruja, aki megélte egy meditációs állapotban, megtapasztalta, hogy néz ki, hogy működik ez a második szív. És erről minden könyvében részletesen ír. És azt mondja, hogy ekképpen ez a második szív a test központja. Ez a test központja, nem csak a fizikai szív az. Tehát tapasztald meg, kedves jó barátom, hogy valójában két szív dobog benned. Két kereszténység van. Az egyik az elme, a másik a szív kereszténysége. Erről megint heteket lehetne beszélni. A szemeitekkel fussátok végig a különböző szétválasztásokat. Ebből az is következik, hogy a kereszténység új minőségét nem lehet Európában halasztani tovább, hogy megteremtsük. És itt van 4 olyan mondat, hogy nem tartható tovább, nem nagyon tartható az eddigi állapot. És milyen változásnak kéne eljutni ahhoz Európának a kereszténység talán első igazi fölvállalásában. Hova juthatnánk el? Mi lehet ez az új minőség? Itt van újabb 4 ilyen mondat. Ha végiggondoljuk a hagyományokat, a történelmet, az eddigi felismeréseket, akkor eljutunk addig a gondolatig, hogy ez az út, hogy új paradigma, új eszmék, új döntések, új tartalom vagy új életminőség, most akkor a döntésünkön múlik. Ha tudjuk, hogy vannak új paradigmák, hogy vannak új eszmék, hogy vannak rengeteg nagy számban ilyen hagyományaink, akkor csak a döntés az, ami hiányzik. De a döntés nem kivárás, nem halasztás, nem elkerülés, nem fejestugrás, nem erőszakáradás, nem mocsár, stb., hanem valódi döntés. Azt mondom, hogy A helyett B. Ám bátor, Európa bajban van a logikával, mert ugye Európa ma még igenes nemben gondolkodik, ott a világon sokkal bonyolultabb. Tehát a válaszok nem mindig ilyen egyszerűek, de dönteni kell. A döntés tehát döntéshozatal, döntésmegtartás, döntés végigvitel, tehát, hogy a Péter ezt emlegette az előadásában, egy magas fokú tudatosság. Mert tudatosan végiggondolom, hogy döntést kell hoznom, meghozom, és utána a döntéshez ragaszkodom, és végigviszem. Tehát, ha javul mindenkiben a tudat meg a tudásszint, furcsa mondat, a döntés megszeret téged, beléd költözik, egyesül veled, a döntésre képes vagy. Ehhez még egy dolog kell a döntés végigvitelhez, a türelem. Minden régi tanítás is erről beszél,
hogy kezd el megtanulni a türelmet. A türelem viszel a résztől az egészig, a sírástól a nevetésig, a toporzékolástól az új minőség valóra váltásáig. A helyes türelem segít téged abban, hogy tökéletes légy és szeretetben légy. Ugyanilyen fontos felismerés a harmadik, hogy ne várd azt magad, hogy mindent rögtön tökéletes vagy. Fogadd el, hogy az egód még jó darabig így vagy úgy, részben vagy nem részben ural téged. Fogadd el, hogy van balféltekéd is, azt is használd. Tehát ne akard azt hinni, hogy azonnal, mindjárt rögtön te vagy maga a teljesség. Szeresd a magad gyengeségét, fogadd el, mint normális feltételes. Köss vele békét. Türelmesen várd ki, míg eljutsz oda, hogy egyre inkább tökéletes leszel. Mit hoz a jövő? A jövő tehát egyben a jelen, vagy jelenjövő, ez a szeretet kora. A jövő már rég kiárad, rég itt van. Egységes múlt jelen, mint jövő folyam születik meg. A jövőt egyaránt hordozzák tengerek, hordozzák a kövek, a szarvasok, hordozza minden emberben mindkét szíve. Itt vagyunk, ez 2012, már az elején vagyunk, vagy már a közepén vagyunk. Csak el kell fogadni, ami árad belőlünk, meg árad kintről. Mi vagyunk, aki az új eszméket megtestesítjük. Mi öleljük magunkhoz mindazt, ami jó. Mindaz, ami a családunk, a közösségünk, a nemzetünk, a hitünk. Mindezt nekünk már csak el kell fogadni. Nem kell tennünk semmit addig, hogy jövő landoljon a lelkünkben. Ez egy kérdés. Lehet, hogy nem kell sokat tennünk, akkor is megjön, nem teszünk érte. Lehet. De azért. Bár a magasabb erők és akaratok szintén a valóság legmagasabb szintjein hozzák a változásokat, de a jövő mindenki lelkében landol, már régóta ott van, de ugyanakkor nélkülünk, vagy nélküled semmi nem lesz olyan jó, mint szeretnénk. Tehát ne csak azt higgyed, vagy gondold, hogy mindez majd kívülről megjön, vagy a külső bennem belsővé válik külső akaratra. Minden egyes emberen az egész múlik. Tehát most, amikor a nagy körforgás újra vált egyet, akkor egyaránt fontos, hogy bent és kint mindez szülessen. És miért érdekes ez? Ugye azt mondtuk az elmúlt 2000 évről, mondjuk, hogy az üresség vagy a kálélyuka korszaka volt. Az üresség úgy jön létre, hogy gondolatokkal hozzuk, tehát csak intellektuális megértés. Ilyen értelemben a jó vagy a rossz csupán gondolat. De most el kell jutnunk túl a gondolaton, túl az elme mindenfajta teremtésén vagy beavatkozásán. El kell jutnunk addig, hogy az elme kiürül, és kezdjük felfedezni, hogy az elme üressé válik, akkor valami beárad a helyére. Ezt a régiek szinte minden vallásban nagyon furcsa szóval írták le, természetes állapot. De ez nem a természet állapota, hanem egy természetes állapot. Természetes állapot, ami jön, hogy ez most spirituális valóság, transzcendens valóság, isteni valóság, szeretet valóság, teljesség, vagy bármiképpen nevezzük meg, mindegy, jön a természetes állapot. Ezért mondják azt a régiek, hogy tisztaság, üresség, tudatosság egy. Egymástól elválaszthatatlan. És ilyen értelemben az üresség és a tudat is elválaszthatatlan. Ott vagyunk a végén a gondolatnak, hogy a felismerés világos. A természetes állapot a tudat természete, ami a teljes tökéletesség. Ez pedig egyébként a teljesség állapota, azaz a tökéletes szeretet. És akkor azt szeretném prognosztizálni a jelenlévőknek, mosolyogva, kedvesen, halkan, mindenfajta nagy szavak nélkül, békésen, türelmesen, csendben, hogy itt van, kedveseim, a szeretet kora, béke legyen veletek, nyugalom. Ami most történik, az semmi egyéb,
mint hogy mindenkinek lehetővé válik, hogy feltétel nélkül odaadóan szeressen. Avagy, a hagyományos nyelven mondva, minden mennyország, kint és bent minden isteni, és megint azt kell mondanom a végén, hogy lásd már, tapasztald meg, hidd el, de főként tapasztald meg, képes vagy szüntelenül a szívedben, az önvalódban, a szeretetben élni. Na nézzük akkor a befejező gondolatokat, a jövő alternatívái. Ha azt mondjuk, hogy a szeretet kora jön, a szeretet kora nagyon sokfajta út vezetett eddig is, és ma is. Vannak alternatívák, úttípusok, útlehetőségek, útjellemzők. Én most néhányat felsorolok, mindegyikről lehet akár órákat szintén beszélni, de mondjuk maradjunk a hagyományos keresztény válasznál. Ugye ott a Máté evangéliumában a hegyi beszéd. Talán még néhányak emlékeznek rá. Ott a teljes program egy metaforában. Úgy hangzik, szoros a kapu és keskeny az út, amely az életre visz. Utolértük a Máté evangéliumát. Most vagyunk a szoros kapuban. Előttünk a keskeny út. Hopp. Ez egy példa az ázsiai vallásokról, hogy nagyon különböző utakat mutatott fel az elmúlt mondjuk 1000-2000 évben. Az egyik oda a szutrák útja, a lemondások útja. A kereszténység maga is egy lemondás útját tudta csak felmutatni az elmúlt mondjuk 1000 évben. Ami arról szólt, hogy menj el a személytelen ürességbe. Ott volt a tantra útja, ami nem a Magyarországon ismert tantra fogalmával azonos, tehát hogy szerelmi gyakorlatokat végzünk csoportosan. A tantra az egyik legmélyebb, legfilozofikusabb, legteljesebb alternatíva volt, ami arról szólt, hogy tapasztald meg, hogy az üresség tapasztalata alapján el tudsz jutni egy olyan magas érzelmi gyönyör állapotban, ami a szeretet állapotnak az egyik formája. Nálunk kevesen tudják, hogy a buddhizmusnak van két nagyon magasrangú változata is, ami itthon nem ismert sajnos még, vagy csak alig ismert. De egyik a Dzogchen útja, ami a tibeti buddhizmusban van, ami azonos, vagy összeért, összefort az ősvallással, a Bönpóval, a tibetiek ősi vallásával, amely azt mondja, hogy az üresség nem csupán üresség, hanem spontán, természetes megnyilvánulás. Ebben az ürességben megjelenik a nagy teljesség. És amit megint csak kevesen tudnak, pedig érdemes tudni, hogy Buddha utolsó heteiben, hónapjaiban egy teljesen új buddhizmust javasolt a világnak, egy magasabb tudatállapotban, egy magasabb tudatállapotot kérve, amikor azt mondta, hogy az üresség után van még további haladásra esély, ami nem más, mint egy olyan pozitív nirván, ami ismét személyes és nem személytelen, ami ismét boldogság és nem üresség. És akkor ezek a befejező diák arról szólnak és arról beszélnek, hogy nézzük meg ezt a napi gyakorlatszem, hogyan lehet eljutni mindenkinek a ma pillanatából egy magasabb állapotba, és milyen lépés lehetőségek vannak. Az egyik, hogy igen, fogadjuk el, szeressük a kompromisszumot is, de gondoljuk végig, hogy van a kompromisszumok felett egy magasabb kompromisszum. De ehhez legalább azt értsük, azt éljük meg, és azt fogadjuk el, hogy amit most élünk, hogy nem ez az élet, nem ez a lét, nem ilyen világot akartunk, nem ez a biztonság, nem ez az elme teljessége. Menjünk tovább. Mi ez a kompromisszumok feletti kompromisszum? A teljesség fiatalkori képe, mondom metaforikusan. Tehát, ha elfogadtam, hogy nem ez az élet, amire én születtem, nem ezt vágyom, nem ezt akarom, akkor azt is lássam, hogy a tovább lépésnek nincs akadálya. Nincs készség. Benned lakik ez a magasabb tartalom. Ne tagadd, érzékeld, bízd rá magad erre.
A tökéletesség keresők mindjárt megtalálják ezt a magasabb létet. A szeretett világ rögtön körét szerveződik. Ezért tehát a kompromisszumok feletti, most már időzéles kompromisszum a lét kezdete. Az igazi tudás felismerése. A tetszik a szabadság eleje. A szeretettel való egység. Ekkor már haladsz a tökéletesség felé. De még azért messze vagy attól, hogy te légy mondjuk az odaadó szeretet. De ezen az úton elindulsz. Ha részt veszel a világ átalakításában, ha felismered, hogy ebben neked valódi szereped van, akkor eljutsz messzire, de mert ez még csak kompromisszum. Ne rúgj föl mindent. Tartsd meg a mai léted összes körülményét, mert enned, élned kell, laknod kell, rád vannak bízva emberek, a családod, meg a barátaid, meg a közösségeid. Tehát a váltás nem azt jelenti, hogy most mindent félredobok, hanem megyek az úton, ami még van, viszem magammal és őrzöm őket. És akkor van a valódi váltás, a szeretet teljesség, ami az ürességből tovább lépve, most már tapasztalom és élem, hogy amit eddig én kompromisszumnak gondoltam a fizikai síkon, az is maga mind önmagában a szeretet egyik formája. És felismerem, hogy ebben a háromdimenziós valóságban is Isten szeretetét közvetítő tanú vagy és lehetsz. Ez tart életben. Te magad vagy az önvalód. Te magad vagy az isteni szeretet. Ez tehát nem más, mint most már tudatos beköltözés a testemben lévő szívekbe, az önvalóba. Most már Isten nem csak benned van, hanem te is benne vagy, ő benne. És egyébként majd fogják látni, minden emberi életútnak ezen szakaszába mindenkinek a fizikai teste is elkezd váratlan módon átalakulni. Ezért a 2012 tulajdonképpen a szeretetkor első stáció, az utolsó talán több ezer év múlva van, legalábbis több száz év múlva. De az első stáció nagyon szépen megtapasztalható. Ez nem más, mint a szívérték kibontása, realizálása, a tudatemelés egyben tehát szeretetemelés. És bár a szavak itt nagyon szépek, de ha ezt belegondolunk, beleéljük magunkat, jól megtapasztalható, hogy az új egységteremtő, magasabb rendű, szeretet kiterjesztő, szeretet egyesítő teljesség mező mindenki számára adott és elérhető. És akkor az előbbi tökéletességnek a másik vége már közel van hozzánk. Megyünk a fodalon, már ott vagyunk a másik végpont közelében. És akkor én most üzenek önöknek néhány mondatot, ez a befejezés, vagy a búcsúmondat, hogy szeretlek, drágám, drágámon értek mindent, az én vagyokat, a te vagyokat, a világ vagyokat. Szeretlek, drágám, mert te vagy maga a szeretet. Ha te vagy maga a szeretet, és mindenki az, akkor a világ sem lehet más, mint szeretet. Akkor nem jön, hanem van a szeretet kora. Nem történik más, mint hogy az légy, ami vagy. És minden az legyen, ami. Vállald el, hogy szeretet vagy. Az élet minden helyén, kint és bent, az élet minden pillanatában már most is lehetsz az, aki és ami vagy. A szeretet. És 4 idézet egy könyvből, akinek mindez talán még kevés volt, hogy tegyek még az mondat végére egy pontot. Azt mondja ez a bizonyos Glenda Green nevű amerikai szerző, hogy minden rossz forrása a szeretet tagadása, minden káosz ebből ered, de a rossznak és a szeretetnek nincs közös alapja. A rossz azért van, mert a szeretetet tagadtuk. Ezért csak annyi a feladat, mondja ő is, légy a szeretet, ami vagy. És ő is azt mondja, a mennyország mindent ott van, ahol a létben a szeretet dominál. Ezért mindenki szívében ott van a mennyország, csak engedd magadhoz közel. Aztán, amikor magadhoz közel engedted,
az egész világra terjeszt ki. Ez a szeretet kora. Mi lenne, ha ezt tennéd, drágám? Köszönöm szépen a figyelmüket!